lépcső alatt. Hit! Ketten vannak is, Oké. pontosan néznek ki a fal szélén. Hit! Megvolt! Megvan. Ó, oké. Megvan, szép. Megvolt! Hit! Jobbra kör. Oké. Nem találtalak el. Ó, de jó volt pedig. Na, merre? Bal oldalról. Én szerintem innen bal oldalról. Oda, Ja. akkor kis tajjal elkezdem. Itt a cucc. De az elemihez kell bevinni. Az nem mihez? Igen. Az ellenséghez kell bevinni. Eljutott, hogy Jó, oké, szép. Akkor középen átmegyünk, középen. Középen? Igen. Jó, bemegyünk, gyerünk, mindenki, befelé. Arra, be a szobába. Oké, itt vagyunk, nyomd a gombot. Megvan! Megvolt! Semmi. Halott vagy? Jaj, bassz meg! Halott!
Megvan. Szép volt! Wow, sárga! Nem. Itt! Megvolt! Halott!